Na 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 na. Ezelőtt érkeztem, és azt mondták, hogy ez az a hely, ahol mindent sikerült megnéznem. Köszi, de sajnos nem mehetek, mert a főnököm az az Isten, kinek szárnya van, de ereje nincsen, hogy egy kicsikét legalább megverne, vagy lassan utánad engedne. Mert hirtelen kinyílt a föld alattam, te eltűntél, én meg itt maradtam. Hát evezz a part felé még párat, ha a világ fordít neked hátat. S a utat egyszer a végéhez ér, ne felejtsd el, hogy honnan jöttél. Na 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 egy föld alatti mozgalomból nem jutott ki nekem a jóból. Kellett, hogy már elinduljak, az úthengerek itt gurulnak. Én meg harapok egyet a lángosba, a szekér háton a városban. De láttatok-e már oly gyönyörű bájt, mit nem okozhat 5 gigabyte? Neked 5 gigabyte, nekem 5 libamáj. Jaj, a szívem úgy nagyon fáj, de én sem próbálhattam kétszer, de megteheted, ha visszanézel. S a utat egyszer a végéhez ér, ne felejtsd